Tekergő sebesvonat érkezik Tapolca felől a 4. vágányra és indul tovább Záhonyba. Menetrend szerint Szolnokig csak Kőbánya felső, Rákos és Nagykárta állomásokon áll meg. Szolnoktól Záhonyig, Apafa kivételével minden állomáson és megállóhelyen megáll. A vonatra gyorsvonati pótjegyváltása kötelező. A vágány mellett kérjük, vigyázzanak. Tekergő sebesvonat érkezik Tapolca felől a 4. vágányra és indul tovább Záhonyba. Menetrend szerint Szolnokig csak Kőbánya felső, Rákos és Nagykárta állomásokon áll meg. Szolnoktól Záhonyig, Apafa kivételével minden állomáson és megállóhelyen megáll. A vonatra gyorsvonati pótjegyváltása kötelező. A vágány mellett kérjük, vigyázzanak. Tekergő sebesvonat érkezik Tapolca felől a 4. vágányra és indul tovább Záhonyba. Menetrend szerint Szolnokig csak Kőbánya felső, Rákos és Nagykárta állomásokon áll meg. Szolnoktól Záhonyig, Apafa kivételével minden állomáson és megállóhelyen megáll. A vonat Tekergő sebesvonat indul Záhonyba a 4. vágányról. Menetrend szerint Szolnokig csak Kőbánya felső, Rákos és Nagykárta állomásokon áll meg. Szolnoktól Záhonyig, Apafa kivételével minden állomáson és megállóhelyen megáll. A vágány mellett kérjük, vigyázzanak.